Ezt kell küldeni, Dániel. Kézben tartott szív, és lehet kérdezni 2 kérdéssel. No, gyerünk. Vagy pedig egy teljes körű jóslás a korgival. Teljes körű jóslás a korgival, kézben tartott szív, 2 Sziarenáta, 2 kérdésetek is lehet. Konkrét kérdés is, teljes körű és nagyon megbízható válaszokkal. A korgi pedig egy teljes körű jóslás. Aki szeretne kérdezni, kézben tartott szívbe 2 kérdés van. Meghagytam, holnap viszont jövök a kérdéseimmel. Tényleg? Na, várlak, holnap is leszek. Szia, Szofia! Kaphatsz jóslást, igen, az anyagi helyzetből, egy kézben tartott szívet kell küldeni. Nem tudom, valamit küldeni. Dániel, próbálj meg valamit küldeni. Szofia, egy kézben tartott szívét meg tudom neked mondani. Hát elméletileg ma talán tettünk egy lépést. Milyen lépést? Hát én is sajnálom, ha nem tudsz küldeni. Semennyi cointot sincsen, Szofia? Jaj, aha. Milyen? Mondtam én neked, ugye, hogy lesz valami. Mondtam én neked. Szóval bejött a jóslatom, ugye? Nincs sajnos. Hát sajnálom akkor. Ingrid, te nem szeretnél egy teljes körült? De lassan, még nem tudom, de lassan kiderül. Látod, Lacka? Mondtam neked, hogy bízzál bennem, igaz?